Babolya, már megint hazugsz. És egyáltalán mit keresik? Nem körbemet. Maga a bánja körbe. Nincsen, azt keresem. Minek magának ennyi kör? Azzal húznak, És hova húzza? ahova megyek. Hát nem is baj, ha most elhúz innen, mert nem félelmetes. Mitől fél? Nem ő fél, hanem tőle félnek. És elszalad. Értsem, amely Boborja, hogy aki bejelentettem, az a Yeti. De hisz én vagyok a Yeti. Boborja, mióta? Adunk fél 4 óta. Ki mondtál magának? Esemjő Pista bácsi. Boborja, engem nem tudsz átverni, már Yeti sokkal nagyobb. Én is nagyobb vagyok, csak be vagyok hajolva. Boborja, hol él maga? A hegyekben. És mit teszik? Köszönöm, nem vagyok éhes. Boborja nem most mit teszik, hanem hogy állította, hogy hegyekben ott mit teszik. Zúdmarát, mosszatokat, meg kenyérmaradékot, meg kakaós tekercset. Kakaós tekercset. Ahhoz meg hagyút hozzá. Azt nem mondják, hogy hidegben van egy kakaós tekercset. Ha nem mondom, ilyen hülyeséget sem tudok találni. A nagymamám postai csomagban. Szóval nagymama is van. Ilyen alacsonyabb asszony. Mit szokott csinálni a hidegben? A nagymamám. Pepő. Bárhogyan senkit nem érdekel a maga nagyanyja. Maga mit csinál a hidegben? A reggel fél 7-kor kellek, és délben meg látom a napot. Este meg ijesztegetek. Boborban, maga egy csirkát sem ijesztő. De megmutassa. Essünk túl rajta. Kell bejönnem, hogy senki sem tudja, hogy jövök. Ez volt az. Ott a közepinél volt a legfélelmetesebb. Van még egy szakasz, megmutassa? Essünk túl azon is. Ott a közepinél egy kicsit gyorsabb volt. Olyan félelmetes, hogy a jeges feddéből barna lesz. Na jó, Boborjan, engem nem tudok meggyőzni a maga a Yeti, de azért köszönjük, hogy itt volt. És most eljött a pillanat, hogy bemutassam az igazi Yeti. Boborjan, csirpákat kell gyerni. Ne mondja ki, úgysem hiszem el maga a Yeti. Pedig de! Na jó, azt állította, hogy csomagban kapja a kakaós tekercset. Szóval a postas nap mint nap találkozik önnek. Hogy Magyarország, hogy nem küldött a világba, hogy látta Yeti. Versenyő Pista bácsi írja neki levélben, és megírja benne, hogy ne szóljon senkinek, és akkor a Puskás bácsi kussol. Boborjan, És ehhez van is egy közmondás. Hallgatni postás a Yetiről. Boborjan, engem nem tud meggyőzni, hogy maga a Yeti. Jaj, most jut eszembe. Versenyő Pista bácsi küldi levélben, tessék megolvasni. Boborjan, nekem nincs időm borítékokkal vacapolni, mikor itt áll előtte. Aki hatalmatos, aki félelmetes, aki titokzatos. Az igazi Yeti!